Megérkeztünk vonattal Kolozsvárra. Menjünk át oda, beszéljünk ott. Nos, megérkeztünk Kolozsvárra. Ha nagy táskával jönnénk, vagy esetleg írtólustát vennénk, akkor ott van a taxiállomás. Más esetben meg ott van a buszállomás. De egy kis pénzt akarunk spórolni, akkor gyalog megyünk. Amúgy is meglátják, hogy Kolozsvárban itt van, hogy elkölteni a pénzt. Tehát az első célunk az, hogy eljussunk a központba, ahonnan már gyerekjáték a tájékozódás. Ahhoz, hogy a központba eljussunk, ezen az úton kell előre menni, aminek a neve a Hória utca. Tehát itt megyünk egyenesen, amíg még mindig itt egyenesen a Szamos folyó felett. Amíg el nem érkezünk egy bazinatra. És itt lehet lemenni a WC-re. Vigyázzon, mert a portyához nyújtó. Ezt a vénasz, hogy nem tudáltam. Ez a Szent Mihály templom. Mellette található a Mátyás király szobra. Ez a kettő viszont nem összetéveszthető. Szent Mihály templom. Mátyás király szobor. Szent Mihály templom. Mátyás király szobor. Mint látjuk, a parkban szépen legelésznek a galambok. Nos, itt vagyunk Kolozsvár központjában. Innen már a bolond is el tud igazodni. Főleg, ha térkép is van nála. Vagy ha nem hozott magával a térképet, vásárolhat egyet egy olyan butikban, mint ott. Vagy ott. De ha nincs pénze, akkor megkérdezheti valakitől a kiszemelt célpontot. Ha néma, akkor leírja egy papírra. Nos, hogy most már el tudunk igazodni Kolozsváron, már csak egy-két pontos helyre szeretném felhívni önök figyelmét. A központi nagy bar. Ez itt a Fellegvár, egy dombocska Kolozsvár közepén, ahonnan gyönyörű a kilátás. Jaj, de gyönyörű. A piac.
Odejdem ma. Halo? Sem pár. És a McDonald's. Az állami magyar színház. Valamint még meg kell említeni a Bulgakovot, az Angyalokat és a Krajcát. Ezeken a helyeken ismerkednek, szórakoznak, valamint művelődnek az emberek. Ha elfogyott a pénzünk kolozsvári tartózkodásunk alatt, és szeretnénk valahogy hazajutni, csak egy opciónk maradt.